Sziasztok, Molnár Henrik vagyok, a mai napon betekintést nyerhettek a Serious Jumping Team mindennapjaiba. Serious Jumping Teamnek a nevét azt onnan találtam ki, hogy tükrözze az itt folyó munkát. Tehát, hogy ugye komolyan csináljuk, inkább arra törekszünk, hogy kevesebben legyünk, jól csináljuk mind a versenyeken, meg itt van az edzések alatt sikeresen helytálljunk, ugye legfőképpen a versenyeken, illetve a rajtvizsgákon. Igyekszünk a maximális tudást megadni a lovaknak, illetve a lovasoknak. A gyerekek lovagolni tanuljanak meg, illetve a lovak a kiképzési skálának megfelelően legyenek képezve egészen olyan szintig, ameddig a képességük engedik. Jelen pillanatban összesen 15 fő a tanítványok száma. Ez úgy néz ki, hogy nekem van állandó 11 fős csapatom. A párommal csináljuk közösen Eszterrel. Neki 3 darab tanítványa van, így olyan szinten, hogy most készülnek a rajtvizsgára. Nekem most elmúlt hónapban 2 sikeres rajtvizsgázó tanítványom is volt. Ők már el is indultak a kezdőlovas kategóriába. A páromat is én edzem, tehát ő most ilyen 110-120 cm-es magasságon aktívan versenyzik. Gyakorlatilag nagyon sikeres eredményekkel. Az Istennek azt kell, hogy mondjam, hogy amilyen versenyen indult is hibátlanul ment, ott mindig az első 6 benne volt. Illetve a másik legeredményesebb tanítványom a Szonya. Ő is egy újonnan kapott lóval versenyet, és ő segíti a lánynak a fejlődését. Hál' Istennek ők is egész jó eredményekkel szerepeltek. Tehát múltkor voltunk a Szottezdálos versenyen, ott a kezdőlovas kategóriában 8 stíluspontot kapott, a második helyezést szerzett. Tehát szerintem ez a mai mezőnyben így a kezdőlovas kategóriában egész magas stíluspont. Szóval így a csapatban összesen 20. Arra törekszünk, hogy az összes tanítványunknak legyen saját lova, mert szerintem csak úgy lehet előre jutni, hogyha az embernek van saját lova, azt ismeri meg, azzal készül, fejlődik tovább a rajtvizsgára, majd a kezdőlovas kategóriába is így tovább. Helyre Csömörön tartózkodunk a Magostanyán, itt egy 30x80-as, illetve egy 20x40-es pályák állnak rendelkezésünkre. A fedeles lovad az 20x40-es, a kintipálya az a 30x80-as. Komplett akadálypark, ebbe beletartozik minden olyan akadályelem, ami a versenyeken megtalálható. Terep lehetőség szinte korlátlan, tehát vannak hegyek, völgyek, lehetnek mászhatni, erdőbe menni, patakon átmenni. Nagyon fontosnak tartjuk a aktív szerepet a lovaknak, tehát mi úgy szoktuk csinálni, főleg tavasztól őszig, hogy heti 2-3 alkalommal megyünk egy ilyen hosszabb terepre. Abban vannak mászható, hosszú, egyenes szakasz vágta, intenzív vágta.
folyamatosan képzem magam. Az egyes szintű regisztrációs vizsgát már szabad sikerült megszereznem, most idén készülök a második szintűt is megcsinálni. Majd, ha az élet úgy adja meg, sikerül olyan próbát szereznem, vagy esetleg képeznem, ami a harmadik szintűt is meg tudja csinálni, mert ugye ott egy 30-as Európáját kell teljesíteni, meg egy elég komoly gyűlövas programot, akkor azt egy 2 év múlva szeretném még azt is megcsinálni.